Táncolnak az újpetrei fiatalok a település művelődési házának udvarán. Itt tartották a nemzetiségek egy asztalnál elnevezésű rendezvényt hétvégén. A két nemzetiségi vonalat próbáljuk kicsit bemutatni. Főként azt, hogy itt Újpetrén hogyan él meg egymás mellett a svábság és a cigányság. Ezért hívtunk két nemzetiségi fellépőt, ki a cigányságot képviseli, ki a német vonalat képviseli, és mellé persze a populáris vonalat, hiszen azért a fiatal családok, a fiatal párokra is kell gondolnunk. Színpadot, rendezvényt, sátrat is felállítottak az újpetrei szervezők. Először német zenét, táncot hallhatott, láthatott a közönség. Sok közös programot szerveznek a kisebbségi önkormányzatok. Jól működik az együttélés a németség és a cigányság között a baranyai településen, mondja Régert Brigitta. A barátnőmmel közösen vettük át nemrég a két nemzetiségi önkormányzat vezetését. Ő vezeti a cigány önkormányzatot, én pedig a német önkormányzatot, és így ez még inkább megkönnyíti a munkánkat. Sok fiatal tudunk bevonni a programba, aminek nagyon örülünk, mint a svábság részéről, mint a cigányság részéről, és van is rá érdeklődés, tehát van rá évről évre nő, úgyhogy úgy gondolom, hogy ezt hagyományát tudjuk tenni Újpetrén. A településen 108-110 német nemzetiségű ember él. A helyi cigányság 50-55 főt számlál, tudtuk meg a nemzetiségek egy asztalnál elnevezésű újpetrei rendezvény szervezőjétől.